Nem beszélsz mi? Mi van, ha ezt csinálom? Ez annyira idegesítő. Ott vannak! Kristálydárda! Nagy Piggu! Ez túl veszélyes, Csajci! Tartsd a kezed! A dimenziós olló. Ott nem lesz rá szükségem, ahová megyek. De Pónifej! Hello, bunkókáim! Jól hallottam, hogy póniádon akartok lovagolni? Gyertek, itt vagyok! Ellenbunkból, kockák! Vissza, Márkó! Ne, semmi baj, a kezem már... Fényes borostyán kígyóvágás! Márkó, most nem érünk rá! Ez való nekem, gyerekek! Vissza, piszkok! Ne aggódj, Pónifej! Vigyázzunk rád! A fejedre! Ideje feladni, picikém! Csak nem! Pónifej király! Szia, apu! Szia, hercegnőm! Mit keres itt az apukád? Pigó, számomra itt minden véget ért. De legalább volt egy utolsó moris éjszakán veled, Csajci. Utolsó éjszaka? Mielőtt? Ezelőtt bevonulok Szent Óhoz. Csak Szent Olga önfejű hercegnőknek fenntartott reformiskolájában. Ez van, magamnak köszönhetem. Mehetek a dutyiba. Ez reformiskola szívem, nem a dutyi. Bár sokan mondják, hogy pont olyan, mint egy dutyi. Jaj, Pónifej! Tudtad, hogy elküldenek a Szent Olgába, mégis visszajöttél megmenteni Márkót? Tudod, mi van? Nehéz kimondani, de ő a másik legjobb barátod. Jól van, kimondtam. Gyere ide! Öli! Jól van, hercegnő, indulhatunk. Szia, Póni! Nagyon fogsz hiányozni! Hé, Pónifej! Sok szerencsét a hercegnő dutyiban. Közföld is. Vagyis, köszönöm, Márkó. Miattam ne aggódjatok. Nincs az a börtön, amíg sokáig fogva tarthat. Jaj, megszületnek, és azt kívánod, bár ne lenne akkora hangjuk. Hurrá! Összebariztak a legjobb barátaim! Na, azért ne essünk túlzásba. Csillag, itt ragadtunk egy másik dimenzióban! Most csak hiszed? Azt a... Ezután oda mehetünk, ahová akarunk, az univerzum bármelyik sarkába. Tudok egy jó helyet. Tudom jól, hogy a Föld egy csúcs kis hely. Tudom, mert utam ki az űrbe vitt most el. Nekem a kozmosz még jól is áll. Maradni icipicit klassz lesz tán. Esküszöm, akadnak itt jó fej űrlények. Aki meg pampog, annak nálam egyből nyek. Néha már